Nem első ízben szervezett jótékonysági estet a Dunai Városi Óvoda. A november 16-ai rendezvényen a 12 tagintézmény apróságai és dolgozói mellett feléptek egykori óvisok, illetve a jelenlegi óvodások szülei is, így egy igen gazdag műsor kínálat állt össze a Bartók Színházban. Az idei gálának kettős célja volt. Egyrészt szeretnék bővíteni, fejleszteni a tagóvodák udvari játékait, másrészt egy állatos terápiát vezetnének be, amely jelenleg már működik az Aprókháza tagóvodában, és nagy népszerűségnek örvend. Nagyon sok munkánk áll benne, az való igaz, hiszen már hónapok óta készülünk, mert megelőzte ugye a tárgyalások a vendégművészekkel. A vendégművészeink között azért nagyon széles a skála, mert ugye fellépnek az óvisaink is, akkor fellépnek olyan kis volt óvodásaink, akiknek már azt mondom, hogy nevük van a városban, de még kicsik. Fellépnek olyanok is, akik vidékről jöttek, a hívószóra igen mondtak, tehát ők az igazi vendégművészek, mert ők távolról érkeztek hozzánk, és nagyon örülök neki, hogy azért ennyien mellénk álltak, megmondom őszintén, mikor elkezdtük szervezni, és körbe nézegettük, hogy mégis kiket érdemes meghívni, akik nem voltak 2,5 évvel ezelőtt, most próbáltunk olyan fellépőket is, hogy másnak is adjunk lehetőséget, és hát először nagy bajba voltunk, hogy hát mégis kik, mindig ugyanazok a nevek jutottak az eszünkbe, és akkor meghallották, híre ment, hogy mi szervezzük ezt, és jelentkeztek szüleink. A szüleink, akik különböző tánciskolákat vezetnek, vagy pedig önállóan énekelnek. És ennek olyan boldogok voltunk, hogy olyan színes repertoárunk lesz, én azt gondolom, hogy az összes műfaj felvonultatja magát, tehát lesz itt a tánctól kezdve a hip-hopig, a modern tánc, a társas tánc, a verstől kezdve jazzzene, tehát mindenféle lesz. És én azt gondolom, aki megnézi, az jól fogja magát érezni. Hát, hogy hogyan indult el ez az egész? 2,5 évvel tartottuk az elsőt, és akkor is az volt a célunk, hogy nagyon sok udvari játékot ki kellett szednünk, mert elhasználódtak. Viszont nagyon drágák ezek a játékok, és azt gondoltuk, hogy megsegítjük ezt a projektet, és egy részét ugye erre költjük, illetve akkor gyűjtöttünk az egész város a két beteg kislánynak, Letíciának és Kamillának is adományt a kezelésükbe, és mi is beszálltunk ebbe, tehát támogattuk őket. Most az idei apropó továbbra is a játékudvarainknak a fejlesztése lesz, illetve az a távlati tervünk, és beindítottuk az Aprók házába az állatasszisztált terápiát, ami nekem a szívem csücske, mert én erre esküszöm, illetve hiszek ebben, hogy egy sérült kisgyerek, vagy egy kicsit visszahúzódó kisgyerek az állattársaságában megnyílik. Viszont ezekhez olyan eszközök kellenek, amik fertőtleníteni lehet, tartósak, és ezek se olcsók, és mi ennek a projektnek is szeretnénk segíteni. Szeptember óta már egyébként működik ez a terápia az Aprók háza tagovodában, és olyan sikerünk volt az októberi bázis intézmény bemutatónkon, hogy különböző megyékből érkeztek hozzánk, kíváncsiak voltak erre a kutyusra, meg az óvónénire, aki tartja ezt a bemutatót a gyerekekkel, és én azt gondolom, hogy ennek van jövője, mert csoda, amit a kutya csinál a gyerekekkel, meg hogy a gyerek nyúl a kutya fele, tehát az az ösztönösség és az állata, hogy segíti, hát az valami csodálatos dolog, és én azt gondolom, hogy ki kell ezt terjesztenünk, már megsugom, hogy van egy óvónénink a kutyusával, aki készül a terápia elvégzésére, illetve a vizsgára, és tehát azt gondolom, hogy egyre több óvodánkban meg fogjuk ezt tudni oldani. Tehát ezért indult ez a dolog, meg hát az, hogy egy közösség formáló szerepe van, mert azért a 12 óvodából nagyon sok kollega jelentkezett. Szinte az egész 231 dolgozó ma itt van, mert akik nem lépnek fel, azok segítenek, kísérők, jegyszedők, ruhatárosok, tehát mindenféle tisztséget bevállaltak, és ez csak a bennünket erősít, hogy egy nagy közösség vagyunk, és egy jó közösség. A rendezvényen jelen volt Pintér Tamás polgármester is, aki beszédében személyes emlékeit is megosztotta a közönséggel, utalva arra, hogy milyen meghatározó szerepe van egy óvónőnek egy kisgyermek életében, és méltatta az intézmény célkitűzését is. És én azt látom, hogy itt a Dunai Városi Óvodának a dolgozói mindannyiunk számára, minden gyermek számára biztosítják ezt, és mindannyian egy olyan boldog gyermekkort biztosítanak az ott lévő gyermekek számára, amire mindannyian büszkék lehetünk. 12 tagóvodát üzemeltetnek, és nagyon nagy örömmel 2017-től egy oktatási intézményeknek a bázis intézményét címet kapták meg, amellyel a tudásukat át tudják adni a különböző szakmai fórumokon a többi óvónőnek,
És én azt gondolom, hogy ez nagyon fontos mindannyiunk számára, hiszen ezt a tudást, amit ők birtokolnak, terjeszteni kell, és át kell adnunk mindenki számára. Barta Endre humánügyekért felelős alpolgármester arról szólt, az új közgyűlés megalakulása után tárgyalást kezdeményezett az óvoda vezetésével annak érdekében, hogy megismerje ezen ágazat jelenlegi helyzetét, és az önkormányzat támogatásáról is biztosította az intézményt. Nem titkolt célom volt az, hogy még idén minden óvodába és bölcsődébe ellátogassak, és ezeket a látogatásokat már megkezdtem, és én is nagyon-nagy örömmel konstatáltam azt, amit polgármester úr is mondott, hiszen azokat a csillogó szempárokat, vagy a gyerek szempárokat nézni nagyon jó érzés volt, és örültünk nagyon annak, hogy dacáranak, hogy milyen feltételekkel lehet itt dolgozni, mégis megteremtettek egy olyan dolgot, amire igenis, hogy büszkének kell lennünk. Én arra kérem önöket, hogy igenis, hogy folytassák ezt a munkát, és mi mindent meg fogunk tenni annak érdekében, hogy jóval nagyobb megbecsülése legyen a későbbiekben. Telefonos érdeklődésünk Regyenes Józsefné, az óvoda vezetője arról az örömhírről számolt be, hogy a költségek és a kiadások levonása után összesen 1,6 millió forint gyűlt össze a jótékonysági céljaik megvalósítására.